Sziasztok! Jött egy olyan üzenet is a kommentekben, hogy régen csináltam ilyen 48 órásat, és igen, valóban régen csináltam 48 órásat, úgyhogy most csinálok egy olyat, hogy mi várható a következő 48 órában. 2 csoport van, 1-es csoport, 2-es csoport, 2 különböző kártyával, kinek melyik tetszik, választhat kristály alapján. Ő a citrin, a gazdagság, a bőség, a támogatás köve, és ő pedig az ametiszt, aki a kozmikus energiákat tudja hatékonyan befogni és felhasználás segíteni az életünkben. De mind a kettőnek tulajdonképpen mindkét ásványnak nagy ereje van és energiája van, és amikor sokszor használom azt, hogy energiaszintnövelés, akkor az ásványoknak a szerepe ebben különösen jó, tehát hogy attól függ, hogy melyik csakrának, vagy melyik részünknek van szüksége plusz energiára, azt a fajta ásványt magunknál hordva karkötőként, vagy láncként, az tudja segíteni. Ez például egy borostyán karkötő, illetve 2. A borostyán karkötő ugyanúgy az életenergiának, a vitalitásnak a támogatására van, és hatékony, de lassan fejti ki a hatását. Úgyhogy most valamiért erről beszéltem. Lehet, hogy néhány nézőnek erről kellett hallani, tehát létszi, választhatok 1-es csoport vagy 2-es csoport, és lássuk, hogy akik az 1-es csoportot választják, számukra milyen üzenet érkezik a következő 48 órára. Akik ezt a csoportot választották, nekik mit kell tudniuk a következő 48 óra történéseiből, mi az, amit jó, ha tudnak, mit tudhatnak a következő 48 órából. Ő pedig megfordult, ha akarom, ha nem. És nagyon érdekes, mert a kelyhek hercegnője is, hercege is érkezett egymás mellé. És ugye jött a kardok lovagja, a művészet, amely a másikban a kiegyenlítődés, a kicsapongás és a kelyhek hercege és hercegnője. És ami mindenképpen meg akart fordulni, az pedig a nyereség lapja. És erre én határozottan úgy gondolom, hogy lehetséges, hogy aki eddig a kardok lovagja energiában volt, tehát egy olyan személy, aki az életetekben van egy olyan személy, aki hát ilyen jövőmenő lovag volt, tehát időnként megjelent, időnként eltűnt, aztán megint megjelent, és itt utána mutatkozik a kiegyenlítődés, ahol megküzd egymással a jégoroszlán és a főnix, a tűzmadár. Olyan, mintha ebben a kardok lovagjában ez a kettőség egymással most intenzíven szembe kerülne, és ez a következő 2 napban ez erőteljesen megnyilvánul az ő életében. Lehet, hogy ebből ti is érzékeltek valamit, de az is lehet, hogy a kardok lovagja ezt az összetűzést, ezt ilyen kicsapongással, illetve illúziógyártással, mert a kelyhek hetese azért az illúziót, a több szereplőt, a sok szereplőt is jelenti, vagy a sok lehetőséget is jelenti, tehát, hogy úgy próbál szembe menni vele, hogy mármint ezzel
küzdelemmel, ami itt a belsejében végbe megy, hogy próbálja másfelé terelni ezeket az energiákat, erőket. Ugyanakkor pedig itt a kardok hercege és hercegnője azt mutatja, hogy van itt egy pár, kelyhek, bocsánat, akiknek érzelmeik vannak. Még nagyon kis gyönge érzések ezek, nagyon nem tudja, hogy merre is induljon, hogy hogyan folytassa, de ez egy ilyen nagyon kezdetleges érzések még, és tulajdonképpen ez jelölheti azt is, hogy ez a kardok lovagja, miközben ő magában megküzd a jégoroszlán és a tűzmadár, és ő próbál ebből valahogy más kiutat találni, ő benne viaskodik a férfi és a női minőség tulajdonképpen, és ez az, ami megmutatkozik ebben a küzdelemben, és itt, mivel ez nagyon ki akart esni ez a lap, ez a nyereség lapja, ide. Tehát a kettejük közé akart kijönni. Tehát ebből azt érzékelem, hogy mindenképpen egy pozitív eredmény lesz a végén, bárhogyan is történnek pillanatnyilag a dolgok. Vagyis akkor összességében most, akik ezt a csoportot választották, nekik az én látásom szerint azt szeretnék mondani most a lapok, hogy ha van olyan személy az életedben, ez lehetsz te magad, de lehet valaki más is, aki bizonytalan volt a saját dolgaival kapcsolatosan, újra és újra meggondolta magát, újra és újra hátraarcot csinált. Időnként nem is biztos, hogy megtartotta az ígéretét. Na, ő neki valami olyan időszak következik, amikor hát a belső küzdelmek nem elkerülhetők már tovább, nem tudja húzni az időt, hanem szembe kell nézni. És ettől függetlenül, hogy kell, ő még kísérletet fog rátenni, és megküzd benne a női és a férfi énje, de a végkimenetel az mindenképpen pozitív és nyereséges eredménnyel kecsegtet. Úgyhogy tulajdonképpen ti egy nagyon szuper jó csoportot vagy energiát választottatok, hiszen itt a nyereség a lényeg, tehát lehet, hogy menet közben néhány rosszat el kell viselni, de azért a végeredmény az jó lesz. Tehát köszönöm szépen, hogy itt voltatok, hogy megnéztétek az egyes csoportot, akik választották. Megnézhetitek a kettest is, ha úgy gondoljátok. És minden jót kívánok nektek, sziasztok! Úgyhogy lássuk, akik a kettes csoportot választották számukra, sziasztok, mit mutatnak a lapok. Nektek mi következik a következő 2 napban, mi az, amit jóva tudtok, mi az, amit érdemes így most megosztani veletek. Lássuk, hogy miről beszélnek a lapok. Hú, de érdekes. Amikor kiraktam a botokhadosát, az jutott így gondolatként, hogy milyen jó, hogy pont a siker jön, a győzelem jön ki középre, mert utána bármi jön, akkor is azt mutatja, hogy nem kell aggódni, és aztán jött is bármi, hiszen ugye, ha megnézzük, elől van a remete, aztán a kelyhek hatosa, a botokhattal a győzelem lapja, és itt a kelyhek ötöse és a torony. Hát a tornyot azt nem szereti senki sem, és ez a torony mondjuk annyira nem is jó, mint a másik kártyákban, vagy legalábbis én annyira nem szeretem.
de tulajdonképpen ez egy nagyon szükséges rossz alapvetően, és az, hogy itt van középen a győzelem lapja, az azt mutatja, hogy nem kell aggódni a kelyhekötös miatt, ami ugye a lelki gyászt, a lelki elszomorodást, a lelki fájdalmat mutatja. A torony miatt sem kell aggódni, mert az is egy olyan pillanatnyi állapot, ami azért kell, hogy újra rendezzük a dolgokat, és hogyha hosszú távon szeretnénk jó eredményeket, akkor az alapokat rendbe kell tenni, és lehetséges, hogy az alapok nem voltak rendbe téve. Mert egy remetével indul az egész. Tehát olyan, mintha akik ezt a csoportot választották volna, ők már egy ideje próbálnak úgymond rendet tenni a múltbeli cselekedeteik és tetteik között, és az események között, hogy miért úgy történtek, miért sem. Tehát így visszanéznek, akár gyerekkorba is visszanézhettek, és itt középső lapként a győzelem azt ígéri, hogy ebből a visszanézésből, az elemzésből, ebből sikeresen ki fogtok kecmeregni vagy lábalni, de nem, mondjuk úgy, hogy nem száraz lábbal. Tehát, hogy azért lesz itt sírás, és lesz itt negatív dolog. De őszintén megmondom, tehát amikor az elengedés folyamata történik, az rengeteg sírással és fájdalommal jár. Tudniillik, azt tapasztaltam, hogy az elengedés valójában azoknak a dolgoknak a felszínre hozását jelenti, amit valamikor eldugtunk magunk elől, és ez lehet, hogy gyerekkorban. Például sokszor hallom azt, hogy amikor így konzultáción beszélgetünk, hogy nem emlékszik a gyerekkorára. A legtöbb esetben aztán a konzultáció sorozat végére kiderül, hogy azért nem emlékszik, mert valamikor történt egy olyan nagyon fájdalmas dolog, amit fogott a gyermeki lélek, és bezárt, bedobozolt, hogy ezzel nem akar foglalkozni, ezt ő nem akarja látni. És amikor ez megtörtént, bedobozolja, akkor egyszerűen elfeledkezik róla. És nagyon gyakran azt tapasztalom, hogy akinek nincsen a gyermekkorából, tehát ilyen 5-6 éves korából már nincsen emléke, annak azért nincsen, mert ő ezeket az emlékeket ilyen címszóval félretette. Na hát nekik biztos, hogy vannak gyermeki sérüléseik, amiket célszerű lenne feldolgozni, és az nem jár fájdalom és sírás nélkül, és nem jár anélkül, hogy az alapokat újra kellene gondolnia. És az elengedés is, ez egy elengedési folyamatot is jelezhet, hogy be tud következni, képesek vagytok rá, meg is értitek, hogy miért van erre szükség, és középen a győzelem lapjával pedig azt mondja, hogy sikerülni fog, és nem kell emiatt aggódni, mert hogy ugye a győzelem azt mondja, hogy itt az elengedésre a lehetőség, és ami után ez megtörténik, akkor megjön a megváltás, a megkönnyebbülés, a felszabadulás érzése is, és a 2. csoportot választók számára erről szólhat a következő 2 nap, hogy lehet ilyen felismerés, hogy mi az, amiben ő képes saját magát felszabadítani, képes új alapokra helyezni az életének bizonyos eseményeit, területeit. Erről szól, vagy erről beszélnek most a lapok nekem. Köszönöm szépen, hogyha itt voltál és megnézted. Köszönöm, hogyha megkeresel a leírásban található elérhetőségen, ha bármilyen más kérdésed vagy segítségre van szükséged, és mindenkinek minden jót kívánok. Sziasztok!